A kreativitás fogalom ez az elmúlt századokban folyamatosan változott, és most ma nagyon más gondolunk róla, mint akár csak 200 évvel ezelőtt is, amikor ugye elsősorban a géniusz, a megismételhetetlen nagyszerűségről szólt. Amivel mi foglalkozunk, vagy ami fogalmat mi átvettük, azt tulajdonképpen átvettük a PISA kreativitás méréshez használt definíciót, ami két dolog, azt mondja, hogy új legyen és hasznos, amit létrehoz valaki. És ez sokkal tágabb, mint hogy valami terméket kéne létrehozni, vagy műtárgyat, mert igazából a kreativitást nem is így hívja a PISA, hanem kreatív gondolkodásnak. Ráadásul kritikai és kreatív gondolkodás, tehát ezt a két területet mérte, és ugye lássuk, a kritikai gondolkodás nélkül nincs kreativitás, mert ahhoz, hogy észrevegyük, hogy valami újra van szükség, hát egy kicsit kritikusan kell állni a meglévőhöz. Tehát, hogy ezek eléggé elválaszthatatlan fogalmak. És az is, hogy új, hát ez is ugye, ezt meg ugye 4 szintet különböztetnek a kreativitásnál, kicsitől a nagyig, és a nagy kreativitás, ezzel foglalkozott Csíkszent Mihály, és amikor felfedezőket, meg tudósokat interjúolt arról, hogy mégis hogyan jutottak oda, ahova. De a kis kreativitás az, ami tulajdonképpen új magának az embernek, vagy egy gyereknek. Most akkor én egy kicsit gyakorlati oldalról folytatnám, tehát hogy magának ennek a készülő kötetünknek az is célja, hogy felhívjuk arra a figyelmet, hogy a kreativitásnak a fejlesztése, meg hogyha értékelő szempontból nézzük, tehát osztálytermi értékelése is, akkor lehetséges, hogyha ezt kreatív munkafolyamatként, vagy tanulási folyamatként nézzük, és plusz azt, hogy hova fut ez ki, tehát hogy milyen produktuma van. És ahhoz, hogy egyáltalán a fejlesztés megvalósítható legyen, tehát mi egy 5 elemű rendszert szoktunk használni, amit végül az OECD PISA-t megelőző fejlesztési projekt is végig használ, tehát hogy érdemes rákeresni erre a angol száz szakirodalomból érkező fogalomra, ami azt mondja a pedagógusoknak, hogy valóban, hogy Judit itt említette, tehát hogy az együttműködés az egy elem, ezen kívül a kíváncsiság, a képzelőerő, a kitartás, és a fegyelem az, ami meghatározza ezt a fajta kreativitás koncepciót, és ennek a lényege annyi, hogy megpróbálja megragadhatóvá tenni a pedagógusok számára is. Tehát azt, hogyha egy 5 elemű rendszer, ami tovább bontható elemenként még 3 elemre, tehát egyáltalán a homlok terébe kerül egy fejlesztésnek, akkor sokkal inkább el tudják képzelni a pedagógusok, hogy mit értünk ez alatt. Tehát azért dolgozunk kreatív szakemberekkel, hogy ők helyi mentorként vannak jelen ebbe a tanulási-tanítási folyamatba, és nem a kézügyességüket, meg nem a technikai skilljeiket visszük be, hanem kimondottan a gondolkodásukat. És ők azok, akik tudnak abba segíteni az adott osztályba, az adott problémák közepette, az adott környezetbe, akár csak abban, hogy beszélgetni tudnak pedagógus valakivel arról az adott osztályról, hogy a pedagógus is kipróbáljon olyan dolgokat, ami ebből a saját komfortzónájából egy kicsit kiviszi. Az a célunk, hogy kreatív folyamatokat tudjanak a velünk dolgozó pedagógusok megtervezni, és önmaguk számára is biztosítani azt, hogy egy mélységében kreatív megoldásokat tudnak önmaguk számára, mint pedagógusok számára és az osztályuk számára is kitalálni, megtervezni, végigvinni. És ami lényeges, hogy ilyenkor a pedagógusnak el kell tudni engedni ezt a folyamatot akkor, amikor már megérkezik az osztályterembe. Tehát, hogy azt szeretnénk elérni, hogy a pedagógus magabiztosan merjen hátralépni és azt mondani, hogy most átadom a gyerekeknek a terepet, kitaláltam valami olyat, ami egy keretet ad arra, hogy a gyerekeknek az érdeklődésére építve én nekik felajánljak valamit, amit ők el tudnak végezni, és egy kicsit többet is talán, és utána hátra merjen állni és ezt megtenni, de ehhez viszont pedagógiailag nagyon is felkészült pedagógusokra van szükség. És hogy hogyan néz ki ez a kreativitás cél vagy eszköz, ezt például volt egy olyan középkori történelem
nehezen ment a gyerekeknek, megkerestek minket, hogy értsék jobban. És akkor az történt, hogy ott mondjuk itt a magyar osztályteremben voltak oszlopok, amire lehetett csinálni oszlopfőket, és akkor a gyerekeket szabadon engedték, hogy akkor menjetek utána, nézzetek, olvassátok el, hogy néznek ki ezek a címerek, meg annak idején milyen anyagokból csinálták. Tehát a gyerekek teljesen rájöttek, és kimentek az erdőbe megnézni, hogy miből lehet sárga színt csinálni, olyat csinálni, és ezután a folyamat után születtek csak címerek, de ami utána jön az a zseniális, mert csak a legvégén mentek el a múzeumban. És a gyerekek ott már olyan kérdéseket tettek föl a tanárnak, meg aki ott kísért őket, professzionális kérdéseket, mert már értették, hogy mi az a tudás, pedig a múzeumban volt már élő vélet számukra.